Na, sziasztok, kacok! Ismét itt lennek egy újabb reakció videóba. És ez egy nagyon komoly fasza királyzene lesz szerintem. Tirpa X Hybrid X Wanted razó tanuló pénz. Én régen nagyon imádtam a Wanted-et, a razót, meg a Pajadzsit. Hybridet még az RTM-be hallgattam rohacsokat, meg a testvérrel. Tirpát őt nagyon imádom, a mai napig a Scar City-ből nagyon imádom a rímei miatt. Tirpát mai napig van Kilaki Kit, meg Mike Mechanic Brigade, meg a Siska Finucci-val van, meg ezekkel, nagyon imádom a Tirpát. De mostában nagyon sok fidős szerepel, például lefittett Ravullal, vagy mondjuk Ginókával, vagy Buraival. Nekem ezzel sincs ezekkel semmi bajom. A Ginókát itt az nem jött be nekem is, de a Bura is az jó volt. Na, és akkor most ezt a zenét, ami klippel jött ki, nézzük. Szerintem rövid lesz, meg 2:37, na nézzük. Adok rá hangot. Álljunk meg. Scar City, az Inhabitant Videos, The Stranger Studio, Wanted, Hybrid, Corinne Barber, eBay csapda, szabaduló szoba, szóval ez egy ilyen horror klip lesz szerintem, na nézzük. Por. Szar vagy, csak egy visszataszító podcast. Bár lenne egy kínzó kamrám, behányok meg kajak a famzer kutyáktól, de legjobban a sokkal csak smasszert utál. Feszítsi faszfej az egyenruhádba, húzd már a rákba, míg le nem csurázlak. Igen, nagyba vagyok, innentől aki pattog, az faszra rakom. Árultnál rá téged a saját brigádod, a legjobban a barátaitól kell parázni vágva. Jobban hozzászoksz ehhez, itt csak magadba bízhat, felismertelek, köcsög, hiába van te rajta sírasz. Ne aggódjál, papi, hidd el, hogy fogsz te még látni, ott lesz a baltám, és azt fogom majd a fejedbe vágni. Tanulók pénz volt, mikor lerántottál, a szaros pénzi egy barátságot feláldoztál. Mikor a kezem már ír, elmondom, hogy oda fel. Azt a Tirpa eléggé gyorsan bekezdte, ez ugye a barátságról szól, meg a drogról. Hát drog van a klip az jó, fekete fej, írjuk a zenéhez. A Tirpa elég jó bekezdte, hibrid refrén, hát az elég jó refréneket szokott tolni. Tirpa elég jó bekezdte, ez a vers, ez baszott jó volt, brutális volt. Az Istennel mi volt a deal? Azt mondta, elbukik majd minden már díl, csak hibrid legyen körülötted mindenki real. Mikor a kezem már ír, elmondom, hogy odafenn az Istennel mi volt a deal? Azt mondta, elbukik majd minden már díl, csak hibrid legyen körülötted mindenki real. Túl sokat villogsz, letörik majd a széfed, a börtönök fullon, ott nincs arany élet, ki észre játszik, az viszi majd a prímet, a jó vér az kevés, ahogy mindent feléget, csak forgasd a pénzt, magadat védd meg, ki tisztel, az tiszteld, és legyen egy Péter. De túl sokat tétlen, kevés a nyerő. Ide bent tombol a legnagyobb erő. Sokat rakta mező, meg az aranybánya. Van profi, meg kezdő, meg egy örök szabálya. Szitesett brigádok, tanuló pálya. Feszült a légkör, megy a vakládba. Ez egy ördögi játszma, én maradok állva. Erősítel, meg taktikával. Nem váltam körtét, csak élek. A szívembe történy alattam, egy jéghegy volt, ami megölt, de újjászülettem. Mert feledem ki feled, új terveket szültem. És nem vagyok hűtlen, a csúszik a jég. Ez vagyok én, ez dobta a gép. Mikor a kezem már ír, elmondom, hogy odafenn az Istennel mi volt a deal? Azt mondta, elbukik majd minden már díl, csak hibrid legyen körülötted mindenki real. Mikor a kezem már ír, elmondom, hogy odafenn az Istennel mi volt a deal? Azt mondta, elbukik majd minden már díl, csak hibrid legyen körülötted mindenki real. Na, ez kura jó zene. Egyetlen baj van, szerintem nagyon rövid lett ez egyik fele, a másik fele. Meglepődtem most azon, hogy ilyen stílus hozott, de ez is jó áll neki, azon is jó tolta. A másik fele, amit én hiányol, hibrid azért szerintem egy verzét baszhatott volna oda, mert azért egy verzét ő is kaphatott volna, de így se, nem azt mondom, hogy így rossz, de jó, Tirpának a része főleg, hát az nagyon jó bekezdte, gyerekek, hát ilyen bekezdés már rég hallottunk.
Nekem, na, én még várok ilyen zenéket, hogy Tirpa, Hybrid X, Wanted, Razó, sőt, én egy olyat is várok, hogy Ki lakik itt X Wanted Razó, vagy Ki lakik itt X Hybrid, és akkor úgy Wanted Razó. Én még egy ilyet is várok, szóval kíváncsi leszek, hogy lesz-e ilyen, vagy nem lesz. Most, amiről tudok, hogy lesz, azt a Hybrid nyilatkozta interjúban, egy mostaniban, mi van hip-hopnál, én nyilatkozta a Hybrid interjúban, lesz olyan zene, egy Hybrid VZ Hybrid, pogány induló Hybrid, hogy ott, igen, pogány induló Hybrid VZ, ilyen is lesz. Szóval, na, szóval ezeket várom. Na, csekkoljátok le a reakció videómat, osszátok, lájkoljátok, na, sziasztok!